Antonio, én szörnyű dolgot műveltem. Sosem bocsátom meg magamnak. Giulia, nézd meg ezt, légy szíves. Először neked akarom megmutatni. Beosztottalak csütörtökre, nem baj? Jó, nagyon jó. Jó lesz, köszönöm. Akkor rendben. Giulia! Mi történt? Semmi. Giadaért megyek és beugrottam. Jól érzed magad? Antonio Paolóval ebédel. És félsz, hogy lesz valami? Persze. Látnod kellett volna. Ide jött játszani az áldozatot. Azt mondta, hogy beszélnie kell Antonióval. És ő hagyta magát félrevezetni. Hát persze, tudod, hogy milyen. Ha valakinek szüksége van rá, Antonio mindig segít. Különben is, Paolo a testvére, nem? Végül is csak ebédelni mentek. Paolo nyilván Giadáról fog beszélni, ahogy velem. Nem. Én már ismerem. Hazudni fog. Hazudni fog. Hazudni fog valamit. Mindenre képes, hogy elszakítson Antoniótól. Giulia! Antonio szeret téged, de nem veszi készpénznek Paolo hazugságait. Nyilván téged is meg fog hallgatni. Nagyon remélem, mama. Én pedig biztos vagyok benne. Giulia, a végén mindig kiderül az igazság. Nem tudhattam, hogy terhes. Hogy gyereket vár tőlem. Giada. Tüneményes kislány. Ha tudtam volna, olyan hülye voltam. Értetlen kölyök voltál. Ennyi az egész. Igen, fiatal voltam, lobbanékony. Képzeld magad a helyembe. Láttam, hogy átöleled, Azt akartad látni, ami neked kényelmes. Alibit kerestél. Hogy lelépess. Igen. Tudom, erre nincs mentség. Megérdemlem, hogy megvessetek. Ugyan. Senki nem vett meg Paolo. És ami volt, elmúlt. Most más probléma van. Micsoda? Giadáról van szó. Ahogy te mondtad, tüneményes kislány. Ez Giuliának és Liliánának köszönhető. Fantasztikusak voltak. Igen. Biztonságos, meleg családi légkört teremtettek neki. Szerették. Vigyáztak rá. Luisa halála után, és... Teljesen apa nélkül. Paolo, a kislány nem tud rólad. Nem tudja, hogy van apja. Ez nagyon megzavarhatná, érted? Igen. Igen, értem. Azt akarod mondani, hogy álljak félre? Csak azt akarom mondani, hogy lassan, fokról fokra kell lépni. Azt hiszem, az a jó, ha Giuliánál és Liliánánál marad. Talán egy pótapa is jót tenne neki. Aki te lennél. Adoptálni akarod? Szerintem ez a legjobb megoldás. Kinek? Neki. Én és Giulia szeretjük egymást. Hamarosan összeházasodunk, családunk lesz, érted? Giadának erre van szüksége. Akkor látod, amikor akarod. Érte, mehetsz az iskolába, láthatod felnőni, leviheted a parkba. Nézd, sajnálom, tudom, hogy nem könnyű. Te vagy az apja, nem felejtem el. Én csak a gyerek javát nézem. Igen. Talán neked van igazad. Ez a legjobb megoldás. Én pedig lehetnék a nagybátyja.
Így van. Te lennél a legjobb nagybácsi. Julia, engem vársz? Igen. Érdekel, mi volt Paolóval. Csak bocsánatot akart kérni a történtekért. Beismerte, hogy hibázott, amikor elhagyta Luisát és Giadát. Csak ennyi? Szerinted ez kevés? Nem, persze. Csak nem bízom Paolóban, tudod? Minden okod megvan rá. De most az egyszer tényleg őszintének tűnt, és én hinni akarok neki. Nem szabad, csak megjátsza magát. Csak ártani akar neked. Ne mondd ezt. Ha te velem vagy, nekem senki és semmi nem árthat. Hey, mi a baj? Julia. Minden rendben? Igen. Minden Biztos? rendben. Oké. Akkor gyere, nézzük meg a betegeket. Jó napot! Jó napot. Jó napot. Professzor úr, engem hagyott utoljára. Nyisd ki a szád. Már majdnem meggyógyultál. Becsukhatod. Hazamehetsz, holnap este már otthon alhatsz. Köszönjük, professzor úr. Nagyon köszönöm. Csak magadnak köszönheted. Viszlát. Viszontlátásra. Ezt meg kell ünnepelni, igaz? Igen. Nagyon boldogok. Igen. Tudod, arra gondoltam, hogy mi is megünnepelhetnénk. Mi? Igen, mi. Ügyesek voltunk. Azt hiszem, hogy megérdemelnénk egy jó kis pihenést. Nem? Komolyan beszélsz? Igen. Egy délután 2-esben. Csak te meg én, ha? És mi lesz a munkával? Megkérhetném Freddyt, hogy helyettesítsen, és... Én megkérem Antonellát. Látod? Akkor Mehetünk? menjünk. Gyere.